A Tamás és környéke szociális központ alapfeladatai közé tartozik a rászorulók segítése a mindennapok folyamán, mely feladatot az ünnep közeletével különböző adományosztással is kiszélesítették, mondta el az intézményvezető. Ezt az idei évet azt gondolom, hogy talán sikeresen zártuk. Lehetőségünk volt tartós élelmiszert gyűjteni és adományozni rászoruló családok, illetve gyerekek részére. Több száz élelmiszercsomagot sikerült kiosztanunk még karácsony előtt, valamint Tamási Város önkormányzata segítségével több száz cipős doboz szintén sikerült gyermekekhez eljuttatnunk. Úgyhogy ezt nagyon nagy sikernek könyveljük el az idén. A szociális központ vezetője egy helyi üzletlánc igazgatójával hozta meg azt a döntést még az ünnepi időszak elején, hogy közösen valósítanak meg egy meleg egytálételosztást a városban élő rászorulók számára. A kezdeményezés hagyományteremtő szándékkal hívták életre. Most először történhetett meg az, hogy egy tál meleg ételt tudjunk adni a rászoruló embereknek, családoknak, gyermekeknek. Ennek annyi a háttere, hogy egy helyi üzletlánc vezetőjének segítségével, Viola Szabolcsal álmodtuk meg ezt az ötletet, és valósítottuk meg. Így a két cég, intézmény összefonódásával születhetett meg ez a mai rendezvény. Szintén egy helyi vállalkozó segített az étel elkészítésében, babgulyás, pogácsával és kenyérrel a menü. 65 adag étel készült el, de azért készültünk arra is, hogyha esetleg többen látogatnának el hozzánk. Tamásinak viszonylag nagy a külterülete, így felajánlottuk azt is a jelentkezőknek, hogy biztosítunk 2 személyautót, ami folyamatosan rendelkezésre áll, és így a külterületen élő jelentkezőket is épp úgy behozhatja, valamint hazaviheti majd. A rászorulók számára nagy segítség volt, hogy az előzetes egyeztetés alapján el is hozták őket a rendezvénytérre, ahol személyesen vehették át az egy tál ételt. A 60 tál babgulyás mellé egy-egy jó szóval is készültek a szervezők, ami szintúgy jól esett mindazoknak, akik átvették a nagy szeretettel készült ételeket.